A spárga egy nagyon különleges és egészséges növény, ami őshonos Európában és Ázsiában egyaránt. Már az ókori egyiptomiak és görögök is ismerték, hazánkban a 15.-16. század környékén jelent meg. Évelő növénynek számít, ami akár 15-20 évig is képes teremni, megfelelő gondoskodás mellett. Gyógynövényként már évszázadok óta alkalmazzák jótékony, egészségügyi hatásai miatt. Videónkban most a spárga 6 elképesztő egészségügyi tulajdonsága kerül bemutatásra, ami garantáltan téged is meggyőz rendszeres fogyasztásával kapcsolatban, azonban mielőtt rátérnénk a részletekre, kérlek iratkozz fel csatornánkra, és lájkold ezt a videónkat. Sok tápanyagot tartalmaz. Igaz, hogy a spárga alacsony kalóriatartalommal bír, azonban tápanyagtartalma nem elhanyagolható. Csupán 90 g főtt spárga 2,5 g fehérjét, 0,2 g zsírt és 2 g rostot tartalmaz. Emellett gazdag nagy mennyiségű C, A, E és K-vitaminban, illetve folsavban, káliumban és foszforban. Továbbá gazdag olyan mikrotápanyagokban is, mint a vas, cink és a riboflavin. K-vitamin tartalmának köszönhetően pedig hozzájárulhat a véralvadási folyamatokhoz, valamint a csontok egészségéhez is. Nem utolsó sorban folsav tartalma kifejezetten előnyös lehet a terhes nők számára, hiszen számos fontos folyamathoz hozzájárul a szervezetben, többek között támogatja a sejtnövekedést és a DNS képződést, ezek a folyamatok pedig a terhesség idején különösen fontossá válnak a baba miatt. Remek antioxidáns forrás. Az antioxidánsok olyan vegyületek, amelyek segítenek megvédeni a sejteket a szabadgyökök és az oxidatív stressz káros hatásaitól. Az oxidatív stressz káros hatásai például hozzájárulhatnak az öregedési folyamatok felgyorsulásához, a krónikus gyulladásokhoz és számos betegséghez, beleértve a rákos megbetegedéseket. Jó hír, hogy a spárga különösen gazdag antioxidánsokban, köszönhetően magas kvercetin és izorhamnetin flavonoidjainak. Ezen anyagok vérnyomáscsökkentő, gyulladáscsökkentő, vírus és rákellenes hatását számos embereken, valamint állatokon végzett vizsgálat is bebizonyította már korábban. Sőt, a lila spárga erős pigmenteket tartalmaz, amelyek nem csupán élénk színt adnak a zöldségnek, de még antioxidáns hatást is kifejtenek a szervezetben. Végezetül a spárgában megtalálható antioxidánsoknak köszönhetően csökkenthető segítségével a vérnyomás, valamint a szívrohamok és egyéb szívbetegségek kockázata. Javíthatja az emésztőrendszer egészségét. Az élelmi rostok elengedhetetlenek a jó emésztőrendszer egészségéhez. Már több rendelkezésre álló tanulmány is arra a következtetésre jutott, hogy a rostban gazdag gyümölcsök és zöldségek rendszeres fogyasztása csökkentheti a magas vérnyomást, a szívbetegségek és a cukorbetegség kockázatát. A spárga különösen magas az oldhatatlan rostokban, ennek köszönhetően lágyítja a székletet és támogatja a belek mozgását. Kis mennyiségben oldható rostot is tartalmaz. Ezek az oldható rostok többek között képesek táplálni a bélben található jótékony baktériumokat. Végső soron pedig ezek a jótékony baktériumok fontos szerepet játszhatnak az immunrendszer erősítésében, és olyan alapvető tápanyagok, mint a B12 és a K2 vitaminok előállításában. Röviden, a spárga rendszeres fogyasztása kiváló lehetőséget biztosít a szükséges rostmennyiség bevitelére, aminek köszönhetően még emésztőrendszerünk egészsége is javulhat. Közreműködik a terhesség folyamataiban. A spárga nagy mennyiségben tartalmaz folsavat. A folsav olyan esszenciális tápanyag, amely segít a vörösvértestek képződésében és a DNS termelésében, ezáltal pedig hozzájárul az egészséges növekedéshez. Ezen tulajdonságai különösen fontossá válnak a terhesség korai szakaszában a baba megfelelő fejlődésének érdekében. Amennyiben elegendő mennyiségű folsavat fogyaszt az anyuka a terhesség alatt, úgy csökkenthető az idegcső fejlődési rendellenességeinek kockázata. Ezek a rendellenességek többek között olyan problémákhoz vezethetnek, mint a tanulási nehézségek, a bél- és hólyakszabályozás hiányai, illetve különböző testi fogyatékosságok. Valójában a megfelelő folsav annyira létfontosságú a terhesség előtt és a terhesség korai szakaszaiban, hogy napjainkban a legtöbb nőgyógyász szinte kötelezően ajánlja az anyukáknak rendszeres fogyasztását.
Természetesen a forsav fogyasztása történhet táplálékkiegészítőkből, illetve olyan természetes ételekből, mint a spárga. Segít csökkenteni a vérnyomást. A magas vérnyomás a szívbetegségek és a stroke egyik fő kockázati tényezője. Kutatások során kiderült, hogy a káliumbevitel növelése és a sóbevitel korlátozása hatékony módjai a magas vérnyomás csökkentésének. Szerencsére a spárga rendkívül gazdag káliumban, így rendszeres fogyasztása bizonyítottan hozzájárulhat a magas vérnyomás mérsékléséhez. Sőt, patkányokon végzett megfigyelések arra a következtetésre jutottak, hogy a spárgának más vérnyomás csökkentő tulajdonságai is lehetnek. Ebben a kísérletben a patkányok egy részét részben spárgával etették, azonban a másik csoport egyáltalán nem kapott spárgát. 10 hét elteltével a spárgával etetett patkányok vérnyomása 17%-kal alacsonyabb volt, szemben azokkal a társaiknál, akik egyáltalán nem fogyasztottak spárgát. A kutatók úgy vélték, hogy ez a hatás a spárgában lévő aktív vegyületeknek köszönhető, amelyek az erek kitágulását okozzák. Habár ez az eredmény nagyon bíztató, azonban még embereken végzett kutatásokra is szükség lesz a spárga és a vérnyomás közötti kapcsolat megerősítésére. Minden esetre ahhoz kétség sem fér, hogy a több káliumban gazdag zöldség fogyasztása kiváló módja annak, hogy a vérnyomásunkat egészséges tartományban tartsuk. Segíthet a fogyásban. Jelenleg sajnos egyetlen tanulmány sem áll rendelkezésre, amely a spárga súlycsökkentésre gyakorolt hatását vizsgálta volna. Azonban számos jel utal arra, hogy potenciálisan segíthet a fogyásban. Ez leginkább arra alapozható, hogy nagyon alacsony kalóriatartalommal rendelkezik, mindössze 20 kalóriát tartalmaz 90 g főtt spárga. Ráadásul a spárga körülbelül 94%-a víz. Az ilyen alacsony kalóriatartalmú és vízben gazdag ételek pedig bizonyítottan hozzájárulnak a súlyvesztés felgyorsulásához. Nem utolsó sorban a spárga magas rosttartalma még abban is segíthet, hogy hozzájáruljon a hosszabb ideig tartó jól lakottság érzéséhez, ami végső soron azt eredményezheti, hogy a nap folyamán kevesebbszer fogunk étkezni, ezáltal pedig csökkenhet a kalóriabevitelünk is. Összefoglalva elmondhatjuk, hogy a spárga egy igazán finom és egészséges növény, ami több, jótékony módon is támogathatja egészségünket. Többek között gazdag tápanyagokban, remek antioxidáns forrás, és rosttartalmának köszönhetően még az emésztőrendszerünk egészségét is javíthatja. Nem utolsó sorban alacsony kalória és magas víztartalma pedig fontos szerepet játszhat a súlyvesztés sikerességében. Videónk végéhez érkeztünk, és ha úgy gondolod, hogy tetszett, amit láttál, hallottál, akkor ne felejts el lájkolni minket, iratkozz fel csatornánkra, és bátran oszd meg ezt a videót barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan ismételten találkozunk!